After the fierce battle of Hama, General Hunyadi, Crusaders all over Europe would like to join you if you're willing to pay for their employment. Please choose the army you wish to join in your expedition. The Europeans were not very enthusiastic about this expedition, and Frederick III even found a lame excuse to refuse. I might as well have saved the funds for rewarding our Hungarian and Polish armies. It's not easy to march through the Balkan mountains in winter. We need to quickly capture the nearby Ottoman strongholds, otherwise we won't be able to keep up with the supplies. General, the cold weather is bound to affect the efficiency of our farmers. We have to hurry up. Let's start with the nearest Ottoman strongholds. They originally belonged to the Balkans, and now are merely returned to their owners. The Crusaders are attacking our camp. They've marched through the mountains tired and hungry for so long. Now is the perfect opportunity to crush them. Szolgálat. Támadás. Igen, rendben. Parancs. Előre. Igen, rohan. Szolgálat. Igen. Támadás. Szolgálat. Előre. Parancs. Szolgálat. Támadás. Parancs. Rohan. Igen, előre. Szolgálat. Igen, rendben. Parancs. Értettem. Igen, rendben. Parancs. Szolgálat. Előre. Rohan. Előre. Parancs. Rohan. Szolgálat. Igen, értettem. Szolgálat. Előre. We found resources and a packed town center from an Ottoman stronghold. Igen. Építkezek. At last we have found a foothold in these cold mountains. After a short rest, we are going to retake the Ottoman-controlled cities in the Balkans. We should start with destroying the Islamic buildings there. I didn't think the Europeans in the Balkans so soon. What a bunch of fanatics. I have to hold the border for the Sultan. When my army is ready, you will all die. The outer camp has been destroyed. I didn't expect these Crusaders to move so quickly, but we'll shoot them to death. The scouts tell me that a large Ottoman army is coming this way. This is a good opportunity. The leader is the son-in-law of the current Sultan, and by capturing him alive we can greatly demoralize their army. Szolgálatára. Rendben. Értettem. Jó napot. Igen. The stench of Christians is in the air, and it looks like their Crusaders have arrived nearly. Let them see who is the ruler here now. It's true, the situation has changed. The Ottoman army is the most powerful. We can only have a chance of survival by defecting to them, and for that we can only fight with the Crusaders. We found resources and a packed town center from an Ottoman stronghold. Igen. The Balkans are now the domain of the Ottoman Empire, and the illiterate Crusaders are still living centuries ago, thinking they can dictate everything in this world at will? In this bad weather, I must take the lead to make the soldiers fight more bravely against the Ottomans. Igen, bányászok. Szolgálat. Rendben. Szolgálat. Igen. Szolgálat. Igen, értettem. Jó napot, értettem. Jó napot. Építkezek.
Parancs. Igen, rendben. Igen, értettem. Hunyadi, there are quite a few lost horses around here that have been spooked by the Ottomans and escaped. Szolgálat, bányász. If you can bring some, I will provide you with extra cavalries. Építkezet. Jó nap, bányászok. Építkezet. Szolgálat. Bányászok. Építkezek. Parancs. Építkezet. Igen. Építkezek. Szolgálat. Építkezet. Jó napot. Szolgálatára. Építkezek. Jó napot. Fát vágok. Megyek. Építkezek. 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 Parancs. Szolgálat. Igenis. Megyek azonnal. Bányászok. Igen. Igen. Fát vágok. Vadászok. Parancs. Építkezek. Szolgálat. Igen, építkezet. Építkezet. Igen. Igen. Jó napot. Értettem. Parancs. Szolgálatára. Építkezek. Építkezek. Parancs. Építkezek. Igen. Szolgálatára. Jó napot. Szolgálatára. Parancs. Építkezet. Parancs. Jó napot. Építkezet. Jó napot. Igenis. Bányászok. Parancs. Építkezet. Igen. Szolgálatára. Építkezek. Jó napot. Építkezet. Igen. Építkezek. Szolgálat. Építkezet. Igen. Építkezet. Építkezet. Parancs. Jó nap, igen. Építkezet. Jó napot. Parancs. Parancs. Szolgálatára. Jó napot. Igen. Szolgálat. Parancs. Igen, uram. Rendben. Igen. Szolgálatára. Vadászok. Parancs. Igen. Építkezek. Jó napot. Építkezek. Parancs. Igen. Parancs. Igen. Fát vágok. Szolgálat. Rendben. Szolgálatára. Építkezek. Jó napot. Építkezet. Parancs. Jó napot. Szolgálat. Igen. Szolgálatára. Parancs. Parancs.
Építkezet. Jó napot. Építkezet. Igen. Épít. Szolgálatára. Igen, parancs. Támadás. Igen, rohan. Rendben. Szolgálat, előre. Parancs. Támadás. Igen, előre. Rohan. Szolgálat, igen. Támadás. Parancs. Parancs. Építkezet. Szolgálat, igen, uram. Jó napot. Parancs, építkezet. Igen, rendben, igen, uram. Szolgálat, rendben, igen, igen, uram. Szolgálatára. Igen. Fát vágok. Igen, bányászok. Építkezet. Szolgálat, előre. Jó napot. Építkezek. Jó napot. Igen. Értettem. Azonnal. Parancs, támadás. Rohan. Parancs. Jó napot. Építkezek. Igen. Szolgálatára. Igen. Jó napot. Parancs. Szolgálatára. Építkezek. Igen. Építkezek. Jó napot. Építkezek. Szolgálatára. Parancs. Építkezek. Igen, azon. Jó napot. Igen, értettem. Igen. Szolgálat. Javítok. Jó napot. Építkezet. Parancs. Építkezet. Szolgálat, támadás. Rohan, előre. Igen, parancs szolgálatára. Építkezek. Jó napot. Építkezek. Szolgálat. Azonnal. Igenis, bányászok. Igen, Szolgálatára. bányászok. Parancs. Építkezet. Igen, építkezek. Szolgálatára. Építkezet. Parancs. Megyek. Jó napot. Megyek. Jó napot. Gazdálkodó. Parancs. Azonnal. Igen, azonnal. Parancs. Szolgálatára. Fát vágok. Jó napot. Igen. Jó napot. Bányászok. Jó szolgálat. Parancs. Igen. Fát vágok. Igen. Szolgálat. Fát vágok. Megyek.
Jó napot, parancs. Fát vágok. Igen, megyek. Parancs. Szolgálatára. Szolgálatára. Jó parancs, azonnal. Építkezek. Jó napot. Építkezek. Parancs. Szolgálatára. Értettem. Kuzovac is finally free from the pagan rule. I think Brankovic would be happy to reclaim his land, though the inhabitants here don't think so. Szolgálatára. Jó napot tettem. Igen, megyek. Szolgálatára. Fát vágok. Parancs. Gazdálkodok. Igen. Szolgálatára. Fát vágok. Gazdálkodok. Igen, azonnal. Jó napot. Szolgálatára. Igenis. Építkezek. Szolgálatára. Igen, építkezek. Parancs, megyek. Jó napot. Igenis. Szolgálatára. Fát vágok. Jó napot, értettem. Építkezek. Igen, megyek, fát vágok. We found resources and a packed town center from an Ottoman stronghold. You and I have had a fruitful collaboration, and now Nish is back in the arms of Serbia. Don't worry, I will continue to be your guide on your expedition. Szolgálatára.
Jónak ér. Parancs. Azonnal. Itt. Szolgálat. Jónak ér. Építsetek. Sofia is now ours too. The Bulgarians here support us a lot, and if it's at the right time, we could even march to their capital Edirne. We have managed to capture the major cities in Balkan, but we have to be alarmed. We have to rebuild once the newly established wonder is destroyed. Szolgálatára. Fát vágok. The Crusaders have crossed the ice to attack our fortress. Secure the camp and drive them back across the river. We found resources and a packed town center from an Ottoman stronghold. This is one of our strongest camps. Let the Crusaders feel the power of Sultan's elite troops. My Sipahes and Janissaries are ready to fight. I'd like to see how you Europeans are going to cope with our cannons in this cold season. Szolgálat. Although I have heard that Bay Ahmed is with us, this snowy weather is really not good for us. Let's try to defeat his army before Christmas comes. Parancs. Igen. Értettem. Azonnal. We found resources and a packed town center from an Ottoman stronghold. The Crusaders of Europe have destroyed all our strongholds. These Balkan forts are really not very strong. Let's wait for Bay's army to repel them.
You got lucky and caught me today. Kill me now. I don't want to be disgraced at the hands of Europeans. Take this Ottoman Bey down and keep him under guard. Although I would love to cut him into pieces, keeping him alive will benefit us more. The expedition is very fruitful. We recovered the major cities in Balkan and captured the Sultan's son-in-law alive. I'm sure the Ottomans have clearly learned about our power. But this freezing weather is no longer suitable to continue the expedition. It's a pity, but next time we must fight our way to Edirne. Now, let's return to Buda before the snow gets deeper. The expedition was a rich harvest for the